székelyek eredete. Ha meghal a fej, utána vész a test is. Attila után széthullott roppant birodalma. A meghódított népek fellázadtak, a huntódok egymás ellen fordították a fegyvert. Véres csatában elhullottak Attila fiai. Csak egy maradt közülük életben, a legkisebb, a legkedvesebb, Csaba vezér. Mikor a felszabadult rab népek megosztoztak Attila országán, Csaba vezér összegyűjtötte a megmaradt hunokat, és azt mondta nekik. Messze, messze, ahol a nap támad, Szittya ország földjén élnek a mi jó rokonaink, a magyar testvéreink. Ha akarjátok, elvezetlek oda, és együtt jövünk vissza újra elfoglalni Attila atyánk országát. Föl is kerekedett erre a hunsereg, mindössze néhány vezér, vitéz, asszonyostú, gyerekestül, de Erdély havas hegyeinél nem jutottak tovább. Ott, a Réka patak partján megállottak, és Csaba megfelezte a hun csapatokat. Egyik fele velem jön Szittya országba, mondta, hírt vinni a testvéreknek, másik fele itt marad a magas bércek között, és visszavár bennünket. Azokat, akik ott maradtak, megtanította kőből, fából házat építeni a sátorhelyet, és azt mondta, meddig a tűz hideg nem lesz, meddig a folyó le nem foly, meddig térre tavasz derül, meddig égből jön az áldás, addig, jó népem, itt székely. És így lett a nép neve Székely. És hogy nagyobb kedvük legyen a sok ellenség közt ott maradni, megígérte nekik Csaba vezér, hogy hadával tüstént visszafordul segítségükre, ha azt üzenik, hogy bajban vannak. Üzenhettek tűzzel, vízzel, hírmondótok lehet a levegő, vagy akár maga a földanyánk is. Alig lovagoltak el Csabáék egy járóföldre, rettentő szél zúgatta körülöttük az erdőt, és hozta az üzenetet a levegő. Vissza, Csaba, vissza, baj van a székely! Rögtön visszafordultak a hunok, és mind levágták az ellenséget, amely megtámadta a székelyeket. Azután újra megindultak Szittya ország felé, el is mentek jó darabon, de aztán megáradt folyó állta az útjukat. Víz hozta az üzenetet. Vissza, Csaba, vissza, baj van a székely! Harmadszor már hetet-hét országon túljártak, mikor jeges förgetek zúdult rájuk, rettenetes égzengéssel, villámlással. Égi tűz volt a hírhozó. Visszafordultak megint, megmentették székelyvéreiket az ellenségtől, aztán már akadály nélkül elérkeztek Szittya országba. A magyarok nagy szeretettel fogadták a hun testvéreket, megosztották velük sátraikat, kenyerüket, meghallgatták hírmondásukat Attila örökéről, és végre azt mondták nekik, most még gyengék vagyunk arra, hogy átvegyünk akkor örökséget, sokasodnunk kell még arra, maradjatok nálunk addig, hogy azután majd együtt induljunk. Le is telepedtek Csabáik a magyarok között, szépen meg is öregedtek, szemüket is lehúnyták örök álomra, és a magyarok eltemették őket szép zöld hantok alá, lovastú, kardostú. Ott aludtak aztán száz meg száz esztendeig háborítatlanul. Akkor megint ellenség fogta körül a székelyeket Erdélyben, még nagyobb, még hatalmasabb, mint az előtt. Egy álló hétig harcolt a székely, de hiába, sok volt az ellenség. Sötét éjszakán utolsó csatájukat vívták. Reszketett, dobogott lábuk alatt a föld nagy viaskodásban, és a székelyek öregrei sóhajtoztak. Hely, Csaba apánk, most már te sem segíthetsz meg bennünket? Bizony most is megsegítette. Székely lábak dobogása végig szaladt hetet-hét ország földjén, és megrezzentette a halott hunokat a zöld halmok alatt. Ébredj, Csaba, ébredj! Baj van a székely! Abban a pillanatban Erdély ország fölött nagy csörgés, csattogás támadt az égboltozaton. Zabla csörgött, kar csattogott, Csaba vezér ragyogó lovasai tűntek föl az égen a csillagok között. Ne hagyd magad, székely! Itt vannak Csabáék! Égbei halottak segítik az élőt! És újra új erőre kaptak a székelyek. Az ellenséget pedig megvette a rémület. Elhányt a fegyverét, futott esze nélkül, ki merre látott. Egekország útján romogó lelkekkel ki tudna csatázni. A székelyek megint megszabadultak, Csaba vitézei pedig visszatértek a zöld halom alá, azon az úton, amelyen jöttek. Az a fényes, fehér út azonban, amit baripái patkói tapostak, megmaradt az égen, és ma is ott világít. A tej út az, amelyet a székely ember ma is a hadak útjának hív. Megláthatjátok az égen minden este, ha fölnéztek rá.